Na, haló? RavePriest. Oh, sziasztok gyerekek, de gyorsak vagytok. Affix fasz ki van, Grama, Camaro Driver, meg a többiek. Üdvözlök mindenkit, sziasztok. Na. Indítom a projektet. Szia, Neon! Jó. Akkor, hogy voltunk? Na. Landscape? Talán ő volt az? Aha, igen. Na, hogy itt kicsit elmentünk a dolgokkal. Kövessük a tutoriált, aztán tanuljunk tovább szerintem. Video game engine. So, of course, programming will be a pretty big part of it. So Unreal Engine 5 handles programming a little bit different from other video game engines. Okay. Instead of having lines of code, we have blocks of nodes that we can Szia, put Roli, together Genius. and create really complicated programming that way. Üdvözlök And mindenkit, these blocks of sziasztok! nodes is called Blueprint, which is Unreal Engine's visual scripting language. So in my Várj, mit csináltunk eddig? specific asset. Ja, itt a Nanite-ról volt szó, igen. So right now, if we try to paint, we'll notice that we don't get any brush. Igen, right there. foliage paint, And igen, we ezt have tudjuk small már. ferns, and also Igen. select different foliage actors and move them around your world. way more polygons than has ever been possible in real time. So we can have movie quality assets running in real time in Unreal Engine 5. So let's jump into Unreal Engine and I'll show you what I'm talking about. So right now I have opened the Epic Games sample project. You Okay. can download this sample project within the Epic Nagyon Games szépen launcher köszönöm a manát, Roli. under the Ja, UI5 kép tab. nincs. Just way down and you can download it right there. Keep in mind it is 100 gigabytes large. Professzionális streamer, kérem szépen, professzionális. So if we zoom up right here, we can see that this is an entire large desert. And we can visualize what Nanite is doing right now by coming up to Lit, Nanite Visualization, and clicking on triangles. So every color you see right here is an individual triangle, is an individual polygon.
So this is really close to 1 polygon or 1 triangle per pixel. And to see that in a game engine running in real time is absolutely amazing. And we can see that when I zoom in on any specific asset, our polygons get denser and denser and denser, and that's where the dynamic factor comes in. So far away, it won't be rendering as many triangles as it could, but then if you get closer and closer to an asset, then those triangles start to come in. And that is nanite only works for static meshes. So this is great for your rocks and your cliffs, but it doesn't really work for anything else, which is why Epic Games decided to show off nanite with a desert. And that's because a desert is pretty much only in any land. You can see that all of these are just individual static meshes. Lol. So now let's jump back into original projects. Az egész padló individual ilyenekből static áll. meshes. Wow. So now let's jump back into original project and see how Gyerek, ezt az egész területet így lefedni. Wow. we can activate nanites. Uramatyám. So to activate nanite on a static mesh, it is very simple. All we need to do is open up a static mesh. So I'm going to select it right now and press Ctrl and E as a shortcut to open up the static mesh. And then you'll see right under material slots, we'll have nanite settings, and we will switch it from not enabled to enabled. Just like that. And we're going to press apply changes. And now we have a nanite mesh. It is literally that easy, and we can tell that it's a nanite mesh by coming up to lit, going down to buffer visualization, nanite visualization, and clicking on triangle. So we can see it's right there. Now, so if we zoom far away, those triangles will start to decrease and change. So keep in mind that this mesh wasn't really that dense to begin with, but this will be very helpful for meshes that are really, really dense, or it would still be helpful for meshes that aren't dense, especially if we copy a bunch of these around. Since it is nanite, it will still be a lot more performant if they weren't nanite. The static mesh is within my content browser. All you have to do is right click on your static mesh, and up here we have nanite, and you can enable it, disable it also right here. So we don't even have to open up the static mesh to enable nanites. So let's go import some nanite meshes. And luckily Unreal Engine already comes with a bunch of nanite meshes. And if we scroll there, Igen. that de jó under az a quality, we tető. could change it from high quality De jó to az a tető nanite. So ott. this will be the most amount of quality possible, and then we can simply press download. Now that we have that downloaded, and keep in mind that might take a while since this is a very high poly mesh, I'm going to click on add. And now if I press Control and space, we see under 3D assets, we have this massive Nordic coastal cliff, and if I drag it into my scene, it might take a little while. And it looks like we're inside it, so Fiabu I'll család, just zoom elő, out. osztam. And here we have just an absolute massive static mesh. And if we go into lit, nanite visualization, triangles, and it looks like that there was a glitch where nanite wasn't activated on this mesh. If I go into Alt 2, we can see that nanite hasn't been activated. If nanite is activated, then we won't see this mesh. Instead, we would see that it's kind of darker right there. Nanite doesn't work for wireframe view mode right now, but no problem. We can activate this by pressing Ctrl B, right clicking, nanite, and enable. And we go back to lit. Now, if we go into nanite visualization, triangles, we can see that we have a nanite mesh in here, and this is just an absolutely massive mesh, really dense, especially if we come up to it like this. And scrolling all the way out, we can see those triangles slowly start to get bigger with that dynamic resolution. So Na, this ez is kell nekünk. absolutely amazing. We could copy thousands of these assets Nagyon szépen around köszönöm my az 5 level, elixírt, köszönöm and szépen. it would just be very performant. We wouldn't notice that much of a performance dip. So that was a brief introduction to nanites. So now it's time to start programming in Unreal Engine 5. And in case No. you forgot, Unreal Engine 5 is a video game engine. So of course programming will be a pretty big part of it. So Unreal Engine 5 handles programming a little bit different from other video game engines. Instead of having lines of code, Jó. we have Szén, nagyon blocks of szépen nodes köszönöm a that we manát. can put together and create really complicated programming that way. And these blocks of nodes is called Blueprint, which is Unreal Engine's visual scripting language. So in my opinion, Blueprint is a lot more intuitive than traditional coding because it's a lot easier for a beginner to get their mind around it. So even if you don't plan on programming games or just programming in general, I highly recommend you still know the fundamentals of Blueprint because blueprints are connected everywhere within Unreal Engine. Eventually, you're going to come across blueprints. So it is an essential skill to learn if you're ever going to be using Unreal Engine 5. And keep in mind, we still have our traditional C++ coding that you could do.
But for our purposes, we're just going to start off with Blueprint for this tutorial. So before we can begin to create our small game, we first need to import the third person character content. Now, if you've been following along in this tutorial, we've... Jó. Behozzuk a izét. Várj, hol van a post? Post process. Igen. Bloom. Jó, a Bloomot levesszük, mert az egy kicsit zavaró volt. Jó. Itt van a mi kis világunk. Ezeken mind be kellett volna kapcsoljam a Nanite-ot, mi? Ja, benn van. Alapból benn van a Nanite. Jó, oké. Akkor be kell importálni a content pack. Akkor mi kell nekünk? Content, starter content. Jó. Ezt beimportáljuk. Hol van a... Itt van. Ott van, oké. Oké, content browser. Jó. already Akkor ez megvan. feature a content pack. You have this now. You can exit this by pressing escape to exit out. So you can play a game by pressing play, and then you can stop playing the game by simply pressing escape. So we need to tell Unreal Engine that we want to use this third person character, specifically this blueprint right here, as our starting point for our game. Jó. So to do so, we need to click on world settings. So again, world settings are the settings of my entire world. If you don't see the world settings window, you need to come up to Windows and select world settings right there. And actually, I'm Liz, gonna neked right is click nagyon here szépen and köszönöm. restore all my tabs. That's how I Manát. will always see them in my game. Jó. Now within world settings, within the drop down, we want to select this game mode right here, because this game mode will tell Unreal Engine that I want to use the third person character. Aha, na várj, nekem van ilyenem? All, azt mondja, hogy game mode. Várj, hogy volt ott írva? Third person game mode. Aha, itt van, jó. Mi kell nekem? World settings, ugye? Na, várjál, hol? And this game settings, my tabs, that's how I will always see them in my game. Right click here and restore all my tabs. That's how I will always see them in my game. Here and restore windows are the same. So to do the entire world, if you don't see the world settings window, you need to come up to Windows and select world settings Ja, ott right volt alul. Ah. Nem vett. Aha. World settings. Jó, és akkor... there. And actually, I'm gonna right click here. Now within Yeah. world settings, within the drop down, we want to select this game mode right here, because this game mode will tell Unreal Engine that I want to use the third person character. And in case you can't see, if I go to settings, thumbnail size, large, the third person character is just that character right there, and we'll be able to move around within it. So I can drag my Aha, és a game mode az, ami kell nekünk. Oké. Megvan, és akkor elméletileg, hogyha most őt ide bedobom, és nyomok egy play-t. Ja nem, jó, alapból. Aha. Oké. Gyerekek. Kész a rave game. Kész vagyunk. Már nem kell semmi más csinálni. Vízen járunk, oda néz. Let's go. Oké. Akkor nem is kell behúzni, hanem alapból ledob egyet. Ja, itt a TPS kamera, ugye? Ja. Jó, oké. Jó. my game mode right here, just like this, and let go. FPS-be lehet, tehát azt csinálsz, amit akarsz, we az can Unreal see we Engine. get a third person character. If I use WASD keys, I can move around.
and the spacebar to jump. So just a really simple template. If I press escape, we stop playing the game just like that. Okay. So let's open up that character. If I press Control and space, we see that the third person character is in the folder, third person blueprint, and in blueprints. So double clicking on this will show us the blueprints. So I'm gonna go dock this up here just like this. Jó, akkor megnyitjuk. Aha. Igen. Akkor ezt bedokkoljuk oda. Üha. Jó. Yeah. This, and then I'm going to select the viewport right here, and we can see all the components that make up this blueprint. So the control of this blueprint is exactly the same as it is within our level. We can move around holding down the right mouse button, and if we press F, we can focus to an object, and holding down Alt and the left mouse button, we can rotate around it and use the right mouse button to zoom in and out just like this. So the exact same controls, and we'll notice in the top left hand corner right here, we have a components tab. These are all the different objects that make up my current blueprint. You could think of this as pretty much the world outliner, but for our small little blueprint. Right below that, we have all the different variables and events that make up my blueprints. Gyerek, itt aztán van minden. Those are in just a bit. And to the right, Wow. all the way right here, we have the details panel. It works just like the details panel in my world. I can select something, and then I'll get some properties that I can change within the details panel. So you notice I just selected my skeletal mesh, my character in the middle right here, and we can even change the skeletal mesh. So let's say if you don't want to use the default mannequin, you can click on this drop down and then select sk_mannequin female. And now if we press play, we can play also. We don't have to press play when we're in the level editor. We can press play right here. And now our character is falling down into the abyss, and that's because we don't have a player start location. So let's come up to create, Ja, and then we're gonna come de down nekünk to meg player volt. start, and I'm gonna drag it right here. And Ja, now mert if azt I press alapból play, kirakta. Jó, oké. Hogy akkor az volt a karakter kezdésének a pontja. Aha. Jó. És akkor a blueprintbe... Hol cserélte ki a izén? Viewport mesh karakter. Ja, aha, aha. Aha. Én is zuhanok. Viszont itt nem fogunk zuhanni, mert a kezdőpontról indulunk. Ja, de várj, hogy ez... Ez a script nélküli karakter, figyeld! Így suhanunk végig. Ez egy elég exkluzív fűnyíró. A lábujjai közé beakad a fű, és azonnal elvágja. Fűfésű / fűnyíró. Mert ez nem volt blueprintes akkor? Várj, ez hogy van? Ja, meg ki... Várj, ez volt a... Aha. Na várjál. Igen, és most nyomok egy play-t. Ugyanaz. What the... hogy estünk ide le? Várj, itt most valamit elrontottam. Pedig csak karakter cseréltem. Play. Várj, itt valami nem stimmel. Ja, várjál. Ha ezt megnézed, ennek van mozgása. Aha, akkor lehet az volt a baj, hogy olyan mest választottam, aminek nem volt. Na jó, mindegy, ezt most ne basszuk el.
Várjál, még mindig nem vagyunk jók. Még egy Ctrl-Z kell. Nem. Várj itt meg. Materiál. Nagyon tudod mit? Ezt innen kitöröljük. World settings. None. Oké. Jó. Visszarakom a... Igen. Game mode. Utána pedig kihúzom a komát. Így, oké. Nyomunk egy play-t. What? De ez hogy lehet most? Ezt hogy csináltam? Ezt hogy csináltuk, gyerekek, ha? Use animation blueprint, oké. Hopp, várjál. Oké. Aha. Nézd csak. Play. Aha. Oké. Fixed it. Jó, megvan. Szia Vilcsi, hello. Jó, kérem szépen, ez full on. Megvan. Megoldottuk, kérem szépen. Jó. Akkor igazából csak az animációt kellett itt ugye visszarakni. Post process, az meg milyen? Aha, nem, ez az, ami nekünk kell. Szia, Tess, hello. Jó, oké. Akkor most meg vagyunk. Szóval save. Jó, rámentünk. Jó. Compile, kell valamit compile-olni. Jó, save all. Oké. Jó, el van mentve minden. Akkor most idáig meg vagyunk. Megvan a TPS kameránk. Megvan a TPS karakterünk. Oda néz, rendkívül jó képű. Az uránium ember. Oké. Jó. What's next? Underscore mannequin female. And now if we press play, we can play also. We don't have to press play when we're in the level editor. We get down into rates, and then we're gonna come down to player start, and I'm gonna drag it right here. And now if I press play, we will spawn at that location. So if we come back into third person character, pressing play, we'll just start off right here, and you will notice that now we are the female mannequin. So that is where you would change it, but I'm just gonna change it back into the default mannequin for now. So if we click on the event graph, we can see all the different blueprints, all the different nodes, the programming that makes up my character. So everything you see right here, such as the walking, the camera movement, the jumping, that's all being handled right here. We won't explain what all these different blueprints and nodes are doing right now, because then that will add another hour to this beginner course, and this beginner course is already very long as is. Don't worry, we'll go over what all these nodes are doing in a different videos. So the controls are exactly like your material graph. You hold down the right mouse button, you can pan around. Very important, let's say you ever accidentally close your event graph. Now do not worry, you could get back that event graph by coming to the left here and selecting event graph right there and double clicking. So that's how you would open it up again. So all these red nodes right here, these are event nodes. These nodes will basically fire out whenever something is happening. For example, right here is jump, and right now jump is linked to our spacebar. Whenever we press jump, then this node right here will fire out, and then any nodes in sequence will be activated. So when we press the spacebar, then it's going to tell our character to go ahead and jump. And then when we let go of the spacebar, it's going to tell our character to stop jumping. So right here, this logic is literally just
So this will run whenever we press the spacebar, we jump, then our character will jump. And real quickly, I'm gonna press Shift and F1 at the same time, and this will bring back my mouse cursor. Now up here, I'm gonna select my third person character, and then we're gonna go és ahead ott and mutatja, open hogy up mi this window történik. once again. And I'll drag it right here, that's so we can see what's happening. And now we can actually see the nodes that are firing and what's being activated. So if I press the spacebar, boom, we can see that our spacebar is jumping. So it's jumping, then let go, and it stops jumping. So that's a good visual representation of the actual programming that is happening right now. So let's create our own event. If we come down here, I can right click, and right clicking will give me a list of all the different nodes that I can use right now. So I want a specific one, and that is keyboard and then F. So this is an event, and this event will run whenever I press the F key. And to show that this event is running, I'm going to drag from pressed, and now I'm going to type in print string. And we're just going to leave it at hello. Print string. Jó. Oké, akkor visszajövök ide, visszajövök az event graphba, lejövök az event graph aljára, beírom, hogy keyboard F, oké, és azt kihúzom, és ide pedig beírom azt, hogy print string. Így. Jó. Így közelebb jövünk, hogy jobban lássuk. Oké, ezt bekötöttük. For now, you could change this. Actually, I'll just change it to F is pressed. Exclamation point. Ja, hogy itt ezzel kiíratok valamit majd a képernyőre. Aha. Oké. So now when I press play, and whenever I press F, we can see that on the top left hand corner, F is pressed, Aha. is being shown. So that's Oké, szóval akkor rá se kell mentsek? Ez alapból így lesz? Nézzük csak. Aha, oké. Csak be kellett kattintanom. Activated. Ladies and gentlemen. Vizen járunk, az óriási. Jó. Na, gyerekek, megvan az első funkciója itt a rendszernek. Oké. That's how I know right now that my event is firing and everything is working fine. Just like that. So now all the nodes that are connected within the sequence will be ran whenever I press F on my keyboard. So now let's actually give our mannequin some logic when we press F. So I'm going to delete this print string right now since we know F is working. Jó, and akkor I'll ezt most drag from here, kicseréljük and valamire, I'm going to type ami... in set collision enabled. And I specifically want to make sure I select mesh. So in case you don't know what this mesh is, it's getting a reference to this character, which if we look at the left hand corner, it's called mesh. So another way to do this is I could have dragged out mesh from my components tab right there and let go like that. And then it's the same thing. So I'll just delete right there. Okay. And like that. When we press F, we're going to tell the mesh, so our character right there, to set collisions enabled to, let's go, query and physics. És Now, az do not mit worry about the jelent? exact specifics about what is happening right now. We're just trying to go over the basics of how to navigate and create blueprints. Now, I'm going to drag from here and let's go set simulate physics. Na ez most mit fog csinálni? Mesh, just like that. And I want to make sure simulate physics is enabled. And then from here, I'll drag from here and go set physics blend weight mesh, just like this. And then we're going to make the blend weight to 1. Essentially what I'm doing is that I'm telling Unreal Engine to allow collision on my character, and then we're going to tell Unreal that I want to start simulating the physics on my character, and then I'm telling Unreal to use the bones of that character when I'm simulating my physics. So
Ja, maybe hogy you akkor can most guess right elméletileg now, most but these megcsináltunk egy three nodes ragdoll. are going to create a ragdoll effect Azaz, ez onto ragdoll my lett, character, jó? just like from GTA or any other video game. So if I Okay. press play, and now if I press F, my character drops just like that. So you can have fun with this. For example, I could jump around, and then I could jump over to that block right there, and mid-jump I could press F, and he just flies, and his physics is flying all over Föl the place. kell So that tenni a is really fun. karakterünket valami hegyre és Also, onnan we can lezúzni. kind of organize our nodes right here by dragging from mesh, since these three meshes right here, they're the same reference to this mesh right Jó. there. So I could delete these two, and simply drag from this like that. Aha. And if I Jó, double na click, várj, akkor set collision enabled. Akkor ezt ki. Set. Igen, így. Hoppá. Nem az kell nekem. Igen. És akkor ezt kihúzom majd egy set simulate physics. Igen. De ugye azt mondta az előbb, hogy nem muszáj mind a hármat külön nyomni. Elég. Az, hogyha így megy. Jó. Oké, és a másik a set physics blend weight. Aha, akkor meg azt mondta, hogy azzal meg azt mondjuk a rendszernek, hogy a karakterünknek a csontvázát használja alapul. Várj, ez a set. Set physics, mi volt az? Blend weight, ugye? Igen, mesh. Oké. És akkor ezt kitörlöm. Ezt bekötöm oda. Utána volt valami? Nem. És akkor elméletileg, hogyha megnyomom az F betűt, akkor azonnali halál. Na nézzük. Aha, nem. ez még nem így van. Várjál, ja, mert a simulated be kellett volna nyomjam. Oké, nézzük most, mi történik. Nem, most sem megy még. Self 1.0? Erre nézzük, az nálam hogy van. Lehet ez a baj. Nem esünk össze. Várj, itt mi van akkor? Ja, igen. Mi volt az? Query and Physics. Várj, ez lesz itt a baj. No debug data. Várj, lehet, hogy ki kell nyomjam. Oké. Okay. Query and Physics. Na, ez lesz az. Oké. Okay. Physics blind way. Aha, na most leszünk jók, szerintem. RP-gyon 5-ször? Wow. Gyerekek, mi ez az aréna? Hogy elment a lába a karakternek. Figyelj, hogy felugrok, megnyom az F-et és nézz a lábfejét. Ez kurva jó. Jó, hogy ezek... ezt is külön be kell állítani. Jó, oké. Okay. Hát ahhoz képest, hogy ez mennyire jól néz így ki, meg reagál mindenre igazából, hát annyi minden nem kellett hozzá, nem? Ezt az ember megtanulja, hogy ezek a nódok ezek mit csinálnak. Just like this, we can add a reroute node, and if I double click, just like this, we double click, aha, jó. Aha. Akkor így látom, hogy... Aha, így. Aha, így szebben néz ki. Jó.
Gyerekek, hát ez fullos. Fullos. Oda néz. Csúcs kategória. Én a legújabb Revo-est használom. A 2.0.1-et, ami a fórumon van. Nem lesz magyar. Abból, amit te akarsz. And then you could double click to add a reroute node just to better organize your graphs. And then I'll drag from the reroute node and move it down just like that. Ja, hogy onnan is ki lehet húzni. Az a plusz jel. Ja, ez azt is lehet. Jó, oké. So this is pretty fun. Okay, so let's create a little obstacle course for our character. So let's come back into landscape and I'll just fly back up because I was in the middle. I was below my scene right there. And let's come over here and let's start off right here. So I'm going to go into my landscape mode with Shift 2. And then within sculpt, I'm going to slowly increase this just like that. And let me increase the height. Okay. And then I'm going to use the flatten tool to just flatten out an area. Okay. That will be the play area. So right here will be the play area. Jó, csináljunk egy lapos helyet a játéknak. Oké. Jó, landscape, scoped, tool strength, azt felhúzzuk. Jó. Oké. Akkor ezt a flatten tool-lal. Oké. Ez lesz itt a play area. Jó. Azok már nincsenek? Jó. Oké. Akkor ide át kell tegyük azt. Jó. Jó, itt lesz a start helyünk. Kicsit följebb. Így, ugye? Így most jók vagyunk. Igen. Oké. Jó helyen van a lába. Szuper. Most innen fogunk kezdeni. What? Miért hátrébb? Onnan kezdek, ahol a kamerám van. Ja, aha. De miért? Jó. És akkor... Hát ez kurva vicces. Ez óriási. Ez óriási. Futok. Ez baromi jó. Jó, oké. Itt van ilyen, hogy start. Nem. Akkor itt van ilyen, hogy player. Várj, mi van, hogyha külön le kell rakjak egyet? Player start. Aha, na várjál csak. Így. Jó, és a... ezt kicsit arrébb kéne tenni, nem? Így. Mondjuk. Aha, oké. Nem. Így, oké. És akkor play. Aha, jó. Onnan kezdünk, jó. Csak leesünk a másiknak a fejéről. Áttesszük oda, és akkor most már csak egy... Aha, jó, oké. Van egy player start helyünk. Zsír. Jó. Zsíros. Oké, megvan a helyszín, folytatjuk tovább. Go ahead and let us move my player start. Actually, I'll just delete the player starts. Come up here. Let's go create player start and drag it in just like that. So now when we press melyik szekció alatt volt? Let's go create Jaj, kim volt a player start and jó, mondjuk ez még egy régebbi, ez még az Early Access Unreal Engine, amit ő használ itt még. I want it where the player has to walk all the way over there and he has to avoid different obstacles until at the very end he will get a reward and the game will be over. So this will be the quickest and worst game ever designed in history, but it will get the point across of what Blueprints is. So let's actually create an obstacle blueprint by going Control and Space. And I'll just create it in third person PP Blueprints and I'll right click, go Blueprint class.
And we're going to create an actor. If you read right here, an actor is an object that can be placed or spawned in the world, which is exactly what we want. And then I'm going to call this BP underscore obstacle. So jó, ez akkor csinálni fogunk neki egy akadályt. Akkor ide. Haló? Nincs, nem tudok jobb klikkelni. Ott igen, de itt nem. Haló, miért nem? Haló, nem tudok jobb klikkelni. Ja, persze. Várjál. Nincs ilyen, hogy go to. Third person. Blueprints. Ide. Aha, ide jövünk, ide. Oké. Kell nekünk egy blueprint, egy actor, és akkor ez lesz az akadály. BP. Mivel az egy blueprint akadály. Oké, megvan. This is just a convention. You don't have to name it BP underscore, but I tend to name all my blueprints started off with BP underscore, and that's just a general convention that most people use. So now, as we can see, this is an empty blueprint and nothing is inside of it. So I want this obstacle to specifically be, if I come up to add right here, a cylinder. So we will add in a cylinder. Jó. Oké. Jó. Akadály. Ja. Így, akadály, oké. And this cylinder is too thick, so I'm just going to stretch it out like this. And I'm going to go scale it within the X and Y axis, and also move this up. Just like this. Jó. Jó. De gyors itt a kamera. Jó, megvan a cylinder. And let's make this a little bit skinnier. So now if I compile, save, if I come into my world, I'll press Control and Space, and I'll drag this out just like this. And now we can see that our blueprint is within our world. Jó. Akkor save, compile. Jó. Kihúzzuk a blueprintet. Oda néz. Mondjuk ez egy picit pici. Megcsináljuk nagyobbra. Így, save, compile. Ok. Most már jobb. Mert ez... Aha, ez a talaj fölött van, az nekünk így nem jó. Egy kicsit lejjebb, így. Save. Aha, még egy kicsit lejjebb. Így talán. Aha, na most jók vagyunk, most belér. Oké. Oké, zsír. Picit magasabbra. Save. Jó. Zsír. Elmentjük. Save all. Szuper. Jó. What's next? Also, keep in mind that whenever we do make a change, you should press compile in order to actually see that change. But whenever you press play, all the blueprints will be compiled automatically. So what I want to happen is that when I press play and when my character touches this obstacle, then my character drops dead and he plays that functionality we just created within the third person character. So to do that, we need to go into third person character and we need to turn this into an event. Not only when we press F will our character start to ragdoll, but also if we right click, go custom event, and then we're going to call this death. Jó. Mi történt a muzsikával, kérem? Jó.
Custom event death. Death. Jó, akkor ezt eltolom kicsit följebb. Custom event. Jó, halál. Oké. So if I plug it into this, now we can call death from other blueprints. So I'm going to go into BP. Oké, szóval akkor azt bekötöm ide, és akkor ebben, ha hozzáadom, akkor ide beírom azt, hogy death. Nem, várjál. Event graph, ide, és nyomok egy jobb klikket, beírom, hogy death, nem. Az hogy hozom be? Underscore obstacle, and let's add in a collision. So that's how, whenever my character touches this pole, Szia, Unie, a hello. collision will handle some logic, and then that collision will call death within our third person character. So we need to come to add, and let's type in collision, and we're going to use a capsule collision. Oké, capsule collision. Az akadályra, oké. Capsule, Capsule collision. Halál. Jó, Atesz, nagyon szépen köszönöm a manát. Jó. So I want this collision to just be a little bit bigger than... Most itt mi? Fasz van a muzsikával, gyerekek. Jó. Ja, és akkor ez pedig a hitbox. Akkor az a hitbox. A hitboxon akkor nyilván állítanunk kell. Föl kell húzni középre. Valahogy így. És akkor az kicsit agresszív lett. Még kicsit. Jó. Ez a hitbox. Így. Oké. Jó. Ez így penge, szerintem. Oké, a hitbox az kész van. And this obstacle, so I think I'll go decrease it just a bit. And we can increase the radius of this collision right here. But I think I'm going to keep it at 23. Just like that. So now, with this collision selected, if I scroll all the way down here, we see that we can create some events. So I want on component begin overlap to activate. So now whenever begin overlap. Plusz. Jó, a maradékot azt kitörölte, ugye? És akkor ezt felhozzuk ide. Jó. whenever an actor is overlapping with that collision, then this will run. Now, I don't want it to overlap with everything and then it always runs, but I want it to overlap specifically just with this third person character. Okay. So we want to check if we are overlapping with a third person character by dragging from other actor and then typing in cast to third person character. Jó. Oké. Szóval akkor, hogyha a karakterünk ér hozzá, akkor aktiválódik az, amit az előbb beállítottunk. So this Jó. will just cast a third person character, see if we are overlapping with the character, and if we are, we're gonna drag from the third person character, and we're gonna call the event we just... Aha, és itt fogjuk behozni azt a halált, amit az előbb készítettünk. Igen. Szóval akkor elméletileg, hogyha most elindítom a játékot, és hozzáérek. Let's go! Let's go! Ennyi, gyerekek. Ennyi. Készül a game. Készül a RavePlays. Stúdió.
Let's go, kérem szépen, let's go. Rave Game Studios. Egy pillanat. Na, egy kis vizet forralok. Tejjához. Már ma már megy, pörög a böjt. Ma még nem ettem semmit. Aztán jövő hétfőn fogok enni először. Pak! De jó gyerekek, let's go! Haladunk, kérem. It's made called death, and death will run all these nodes that we made previously. So now if we press play, if I walk up to this pole, I'm not going to press F, and boom, automatically he ragdolls. So that is exactly what we want. So let's go back into BP_obstacle, and to just recap what is happening, whenever something is overlapping this collision, I'm going to go ahead and check if it is a third person character. If it is a third person character, then I'm going to tell the third person character to call the function called death, which will ragdoll our character. And then if it is not, most kell az is? then whatever is connected to this right here will be fired. But I'm just going to leave that blank. Jó, na várj, de azt most az nálunk be van kötve? Ja be, jó, oké, az alapból be volt. Oké, szuper. Jó. Na. Egy pillanat. Jó, akkor save all. Right now, our obstacle isn't really that fun. It's just standing there, it's not really doing anything. So let's give this obstacle a spin. And we can do so with the right click event tick. So the event tick is a little bit different from other events in that the event tick will run every single frame. So every single frame, any nodes that are connected to this will be activated. Jó. And from here, we're going to drag and let's make this add actor local rotation, just like this. Jó. So every single frame, I want to increase the rotation of this obstacle just a little bit. And I specifically want to increase the rotation. Let's say right here, let's make this 5 degrees. So now if we press play, we can see that our obstacle is rotating 5 degrees in the x-axis every single frame. And that's fine, but there's just one issue right now, and that is we are frame dependent. So we are dependent on how many frames our game is currently running. So let's say if someone is... Szóval akkor így készültek a Bethesda játékok is. Fantasztikus oszlop. Gyerekek, megvehető Steamen 3 euróért. A játék címe az oszlop nem felejt. Instabuy, gyerekek, instabuy.
ugye így most úgy csináltuk meg, hogy a framerate-től függ az, hogy ez mennyit forog, mert frame-enként forog 5-öt. Pre-order lesz. Úgyhogy a Bethesda játékok, emlékeztek a Fallout 76-ban is úgy futottak az emberek, hogy a földet nézték, mert úgy gyorsabban futsz, mivel a framerate-hez volt kötve a mozgás. Itt is minél kevesebb a framerate, annál lassabban mozog az oszlop. Kérem szépen. Paf! A halálos patka! A bokát hozzáér, azonnal meghalsz. Jó, és akkor ez hogyan... Running this game on a system that's only 30 frames per second and not 120 frames like how it is right now. Well, if I press the backtick key, that is right above the tab key. So if you press backtick, you'll get the console commands. And then we can type in t.max FPS 30, and now we're going to lock it to 30 frames. And we will see that now our obstacle is a lot slower and a lot easier. So we want this to be frame independent, where our obstacle will spin the same amount no matter the different frames. Okay, so és ezt hogy csináljuk? Press the backtick key again, and let's go t.max FPS 0 to bring back my default frames. Jó. And then I'll press escape. So from delta rotation, I'm gonna drag from here, and then we're gonna go make rotator. Just like that. So now we can set 5 right here, but that's not what we're going to do since we need to times 5 by delta seconds. So if I drag from here and go times or multiply, we can multiply this by amount. So let's multiply this by 5. And now, because we're timesing 5 by delta seconds, essentially what delta seconds will do is that it will cancel out the differences per frame. And now all this logic is frame independent, which is exactly what we... Hát ez most annyira nem értem. De mindegy, ezzel a két plusz extra nóddal, make rotator, ezzel kikerüljük az FPS függőségek, FPS függetlenül, de hogy ez... Hát jó, ezt most annyira... Várj, milyen rotator? Várj, itt... Ja, ott van legalul. Aha, oké. Igen. És akkor itt pedig mi volt? Ja, multiply. Igen. Akkor azt bekötjük. Hoppá. Bekötjük oda. És akkor az ott most... Ja, és akkor itt... Ja, várja, hogy itt adom meg... Oké, értem. Hogy melyik tengelyen, de nem itt adom meg az értéket, hanem egy szorzóval. És akkor ezzel kerül ki. Oké. Compile, jó. És akkor most nem lesz túl lassú. De... Jó, igen, ez most egy kicsit lassú. Akkor adjunk neki bigger speed! PC5. Oké. Hát meg ez is azért. Legyen 45. Nem, 65. Így is sokára jön vissza, de mondjuk ha rakunk ebből mondjuk 10-et. Jó, oké, ez megvan. We want if we press play. This is going pretty slow right now, so let's increase this to 100. And press play. And we can see that this is spinning, but now it is frame independent. So even if we lower it to 30 frames per second, it will still be spinning the same exact amount, which is exactly what we want. Now we have a really nice obstacle, and if it goes, boom.
it will just destroy our character. So we can go back into our level and we can copy and paste this around just a bunch. You know, scale it, rotate it. And now if we press play, we see that we have an obstacle. So we have to run through here, but this obstacle it's really boring right now. So the reason why it's boring is because they're all spinning at the exact same rates. So I want a way to go in here and then individually Ez a felirat, ez össze-vissza mindenféle hülyeséget kiír. set the spin rate right here within the details panel. So we can do that by using variables. And real quickly, I'll just adjust the different angles at which they are spinning, because they're all spinning at the same angle. And now if I press play, okay, we can see that they are at different angles. And if I go back into BP_obstacle, I want a way to be able to control this amount right here, which is our spin amount, within my details panel of this obstacle. And we first need to make a variable from which it will contain this amount. So you can think of variables as basically containers of data. So we're going to make a variable that contains this number right here, and this number is a float. The reason why it is a float is because we are going by decimals. If it was just 100 by itself, then we would be using an integer, but because we want the decimal, it's a float. So to create a new variable, I want to come over to here and click on the plus icon. So that'll just create a new variable and we can call this something. Na várj, most semmi nincs ki, csak simán csak oda alulra. Igen. Csúszka. What the fuck? Mi történik a zenével, kérem szépen? Miért csinálja ezt? Várjál. Switch Invidious Instance. Whoa! Fufu! Fufu! Ez jó volt. Jó. Csúszka. Okay. I'm gonna call this spin speed, just like that. Ja, mondjuk, ja, igen. Az mondjuk lehet, hogy nem rossz, hogy tudom, hogy miről van szó. Okay. And then I'm gonna change it from a boolean to a float. And I can do that right here. I can click on the boolean icon. Jó, akkor and then I can select float, just like that. Így. And we'll see here that with my variable selected right there, we are unable to change the value, and that's because we need to compile first, and now we can change the value. Aha, jó. És akkor, hogyha ide kijövök, rákattintok arra, akkor lesz itt olyan, hogy speed. Nem. Akkor várj, details. It change. Fuck. Akkor az hol lesz? So this will be our default value, and I'm just gonna keep this at, let's say, a default of 100. Ja, default value, azt is meg kell adni. Jó. Igen. 100. Jó. Compile. Jó. Now we have to hook it up right here, so I can drag from spin Ja, speed, aha. let go, and then I want to get spin speed. And then I'm gonna simply just drag that right there into my multiple. És akkor ezzel, oké. Zsír. Luty. Akkor amit oda berakok. Aha. Compile. És akkor most. Itt van, nem, akkor hol lesz az majd elérhető? Application. So now if I compile and save, if I press play, we will see that everything is still working great. And then if we go into landscape examples, and if we select these obstacles within their details, we are still unable to change that spin speed. Igen, jó, And that's because nálam within the sincs ott. blueprints, I specifically need to make sure this eye icon is turned on.
Any variable with that eye icon turned on means we can edit that variable within the details panel. Ja, aha, szóval be kell kapcsolni a szemet, és akkor, aha, akkor a details panelra kikerül a cucc. Jó. Compile. Jó, közben nyomunk egy save alt. Jó, és akkor most elméletileg speed, aha, és ott is van, és ha beállítjuk mondjuk 500-ra. Oda néz, elkapott, no! Jó, oké, és akkor ezt kéne most lemásolni, nem tudom hányszor. Betesszük 150-re, speedet. És fordítok rajta 180-at akkor. Aha. We cracked the code, ladies and gentlemen. We cracked it. Fuck. Óriási. Ja, de várj, és az F-es izénk is benn van még? Ha F-et nyomok, meghal a kari? Ja. Lol. Jó, oké. Oké. What's So next? now if I come back into landscape example and make sure you compile and save, we can see that we have spin speed right there set at the default of 100. So let's say we can make this one really De hát akkor így tudnánk csinálni egy csúszkát spin rotationre is, nem? Vazeg. slow. We can make this one 50. This one right here. Rotation we can make this direction, one vagy valami 500. ilyesmi. Let's make this one right there, something random, 75. 75. And this one, let's make this 300. So now if I press play, we can see that I'm able to control the amount all of these obstacles are spinning independently of each other. Okay. Which is great and allows for a lot more customization than just having one spin amount. Now that we have our obstacle all set up, I think it's time that we add in a goal. So the goal specifically is at the very end of this obstacle course. Akkor most ezt kéne. Többször lemásolni. Így. És akkor ezeknek a spin speedje lesz mondjuk 1000. A tiéd lesz 750. Oké. Hogy... Ó, át lehet szaladni, jó? Oké. Megy az így. Jó. Így most. Aha, az nem jó, az kifelé forog. Téged be kell húzni valahogy, mondjuk így. Ó, ez nem arra mutat. Aha, hát ez mondjuk így rossz, hogy nem arra áll a nyíl, amerre forog majd a... És most mindig meg kell nézni. Aha. Jó, és akkor téged még mondjuk, mit tudom, erre. Az akkor merre megy? Jó. Spin speed 500. 420. Meg így. Run! Oh.
Ajaj. Halálra vert minket. Ez baj. Oké, nézzük meg még egyszer. Át tudunk-e jutni? Fúj! Tarkon vágás. A mennyezet repedezett. Azt a kurva. Getting obliterated. A koldus kanyon. Fuck! Olyan nód nincsen, ami alapból visszarak előre? Azt is meg kéne csinálni. Ha meghaltunk, akkor tegyen vissza. Fuck! Befutunk oldalról, arra nem. Nem hat. Oké, az beüt középre. Most! A gyerekek, ez pre-order gyanús. Pre-order... Ah, fuck! Pre-order gyanús. Csinálunk belőle egy leaderboardot. Beestem a célba. Lehet, hogy kicsit impossible-re csináltam meg, nem? Valahogy így. Kéne több fajta ahhoz képest, hogy hogyan esik el. Bevertek. Let's go. Nézni. Hát ez Mission Impossible. Lehetetlenre csináltam meg. Wow! Let's go! Ezt még egyszer, ezt még egyszer. Gyerek, ez óriási nagy móka. Lehet ezen kéne mondjuk 650-re leveszem. Akkor már... Pang, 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 pang. Az egy nyaktörése. Oké. What a way to die, ladies and gentlemen. What a way to go. Wow! Oh. Okay, what's next? First, let's grab a statue. So within here, let's go into our starter content, props, and let's drag in this statue right here, and I'm going to go increase the size. And let's make this statue gold by again going into starter content, and within materials, I believe that we have, and let me go change the thumbnail size to medium. We have a gold material right here, so I'll drag gold just like that, and I'll drag gold onto the bottom here. Actually, I'll leave that as silver. I like the contrast between the silver and the gold.
Győzelmi tánc? Menjen egy győzelmi tánc, gyerekek, leküzdöttük a izét? Oké. A victory dance is incoming! Hol a kéz? Nem látom a kezeket. Get the fuck out of bed, bitch, go! Wake up, bitch, get up. Get up, get up. Shikaka. Még jó, hogy szóltál, Genius, ez nagy ötlet volt, a győzelmi tánc. Jó, és akkor ott lesz az asztalon a díj, amiért majd föl kell ugrani. De akkor teszünk ki, várjál, teszünk ki másik filtert, ami texture. Ja nem texture, hanem materiál. Oké. De mi vagy? Oh my. Ez egy LSD. An LSD reward. Lehet, hogy egy kicsit több időt szánok erre, mint amennyit kéne, nem? Jó, oké. Oké. Itt van, kérem szépen, a díj. Ez lesz a díj. Ha újra legyőzzük a játékot, akkor ez itt a díj, kérem szépen. Kérem szépen. Jó, következő lépés. I want it where, and if I can just walk around here right now. I want it where as soon as my character gets close to the goal, then a user interface will pop up that will tell us that we won the game. So first we need to create that user interface, and let's go into third person BP blueprints, and we'll create it right here. We need right click, and under user interface we can create a widget blueprint. So Widget blueprint, jó. Ja, nem. Nem, hogy csináltam? I'll just call we need and right click and under user interface. Ah, okay. Widget blueprint.
we could create a widget blueprint. So I'll just call this one windscreen, just like that. And within here, I'll double click here. And this will just be very brief since we're not going over how to create user interfaces within this video. But all you need to know is that I can drag in a text into the middle here. And if I click on anchors, I want to anchor this right into the middle of my screen. That's how. This text will always be in the middle of my screen. And within the details panel of this text, let's change. Jó. Várjál. Te vagy a... Igen, belépek ide. És ide rá... De várj, itt nekem nincs semmi. Just like that. And within here, I'll double click here. And this will just be very brief since we're not going over how to create user interfaces within this video. But all you need to know is that I can drag in a text. Csak húzzam be. Jó. Oké. Okay. Ja, most, aha. What? Text block. És hol van az anchor? Into the middle here. And Slot canvas pan. De várj, nekem nincs canvas, az nem baj. Text, az pedig... Öcsém. So how do I move this? Nincs egy anchor. Nincs. Aha. Na ez baj. No, mindegy, kövessük, megnézzük, ez milyen lesz. Anchors. Slot. I want to anchor. És nincs ilyen, hogy itt mondjuk rákeresek arra, hogy slot. Named slot. Nem tudom behúzni ide, de milyen? Ó, várj, itt a slot, nem? Vagy ez nem az? Várj, töröljük ki ezt a textet innen. Border, nem. Vérem a slot. Named slot. Aha, na most lesz, van egy, aha, na most, oké. Jó, akkor ide behúzzuk most a textet, ezen belülre, ugye? Nem, bazd meg, így sincs anchor. Itt nincs olyan, hogy position. Transform. Hát kérem szépen. Mihez képest állítom a pozícióját? Na jó, mindegyet csináljuk, aztán majd kiderül. Jó. Anchor this right into the middle of my screen. That's how. This text will always be in the middle of my screen and within the details panel of. Várj, a screen size, vagy ilyen, ott nem tudok valamit állítani? 22 szól. Aha, így. Jó, és akkor most van anchor. Hogy mozgatom én azt, bazd?
Jó, mindegy. of this text. Let's change it. That's how it says. You win and a bunch of exclamation points. And then under font, let's increase that size just a bit like this. Jó, azt a méretét az. De nem áll, hogy nem tudom, hogy ilyen nincs, hogy nem tudom hova mozgatni a szöveget, nem? Accessibility, performance, clipping, wrapping, even advanced, render transformation, render transform. Yeah. Scale. Ja, ja nem, ja, oké. Text shaping method. Hogy állítom én ezt? Középre, kérem szépen. Jó, azt majd valamikor megtudjuk. And let's try a middle. Move this, that's how it's in the middle of my screen. And then I'm going to compile and save. Nekem... Én, hát ez... Ez... Nem tudom mozgatni, bazd meg. Ide most mind a kettőt átállított. Na jó. Én ezt nem értem. Én ezt nem... És most... Jó, akkor kiírjuk oda. Fölülre. Mit tudunk csinálni? 147. A középre se tudom beállítani. Letter spacing. Outline, strike, shadow. Interesting. Now, let's add in a collision within our world. So I can come up here into create, and within all classes, I can just type in box, and I want a box trigger. Okay. Oh. Jó, save, compile, okay. És akkor e köré kell tenni egy hitbox-t. All. Ide tudok írni? Aha. Box. Trigger box. Így. Az így jó szerintem. Oké. Jó. So I'll just drag from the box trigger right here. Let's scale it up just like this. So I want it whenever our character overlaps with this box trigger, then the windscreen will show up on the screen. To do that, we need to enter the level blueprint. So yes, you heard me correctly. Our entire world has a blueprint to itself. And we come up to blueprints and then select open level blueprints right here. So I'll delete. Wow, okay. Hova kattintott? Blueprint. Jó, level blueprint, okay. And then select open level blueprints right here. So I'll delete everything that's in here right now. And you want to make sure that our box is selected since this level blueprint is context sensitive. So since our box is selected,
our level blueprint knows that we want to do something to this box. And specifically, if I right click, we could call a function on our trigger box. I want to add an event. Let's go to collision and let's add on actor begin overlap. And I want to make sure we are overlapping with the cast to third person character. That's how if a bird or some other object or even Jó. even an obstacle crosses path with this trigger box, then our windscreen won't show. And now if I drag from here, we can create a widget, and we will be specifically creating our windscreen like that. So we'll select it from the drop down, and then we will add two viewports. So if I press play, and if I go around my obstacle course, so obviously that's a pretty big bug that we have in our game right now, and come up to it just like this, we see that we get the you win. So we just and Aha, na nézzük, hogy ez működik-e. Oh. come up to it, just play, add two viewports. So if I press play, Hát azt raktam ki én is. Na mindegy, ettől függetlenül nézzük meg, hogy mi van. Ha? Várjál, győzelmi landscape. Ja. Most. Aha, oké. Jó. Oké. Jó. Play. Let's go! Szeva feature. Most megnyertük a játékot. Let's go, gyerekek, teljes értékű game. Majdnem. Majdnem. Fuck! Bejövünk erre. Majdnem. Hát ebből nem lesz győzelem. Egyhamar. Fuck! Au. Várjál. Nem szabad gondolkodni. Vamtic, nagyon szépen köszönöm a follow-t. Nem szabad gondolkodni. Azt a ótámságra, pacsi gyerekek. Ajaj. Kabóka, neked is nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen a follow-t. Jó. Figyelj, így bejövünk. Áj. Sikeres ember nem gondol, sikeres ember csak győz. Hát amúgy ennyi. Let's go!
Vamptic, nagyon szépen köszönöm a manát. Hokai, neked is nagyon szépen köszönöm a manát. Köszönöm szépen. Gyerekek. Lehet, hogy túl könnyű lett a játék. Mit gondoltok? Na. Egy pill. Veszek be rostport. Utifűmaghelyt. Meg kurkumát. Kérem szépen. Kérem szépen. Csirkefutam? Na. Pari. Rave Games. Rave Games Studios. Studios. Na. Oké. Akkor. Jó, ez megvan. Múltkori projekt is ott van még. Bár mondjuk egy kicsi bug van a játékban. Egy kicsi bug van a játékban. Így is lehet nyerni. Okay, what's next? And if I go around my obstacle course, so obviously that's a pretty big bug that we have in our game right now, and come up to it just like this, Okay, igen, is how you megvan. create the worst game possible in the world, but it was a good demo to show the power of blueprints. So we can actually refine our game just a bit by coming into flatten, and I'll just select right here and then slowly start to decrease the size of this valley. So now if I press play, we only have one option. We can't go around, and we have to try to navigate this obstacle course and try not to get destroyed just like that. So play around, try to make your own games, see what you can come up with, and have fun. So now it is finally time to work on our forest world. So this is going to be really fun, but before we can do that, a quick word from our sponsor. Just kidding, we don't have a sponsor. But if you do want to support the channel, then you can check out the Unreal Sensei Masterclass. The Masterclass is an ever-expanding collection of tutorials for Unreal Engine. And do not worry. Unreal Sensei Masterclass, és ez mennyibe kerül? $397. $397. Special effects, rendering, animation.
Virtual production, wow. Komoly. Hát ennyi pénzem nincsen. There are a ton of free tutorials and free assets still planned for this channel. So if you want to check out the masterclass and support the channel, there is a link in the description below. So with all that being said, let's jump into our forest. So let's create a project completely from scratch. Jó, akkor. Save all. Jó. Tarháló csíkra fel. A profi vagy, akkor ez nem kell neked? Ez valóban így van. Oké, blank, miért csinálunk? I just opened up Unreal Engine 5 here, and let's go to games, and let's specifically use the third person template. That's because I want our little guy within our scene to help. Jó, akkor kövessük őt. Third person. Oké. Give our scene some scale as a reference for when we are creating our little village. And then it looks like it's automatically going to save on my desktop, which is what I want. And then I'm going to name this Creek Beginner. Oké. Akkor pedig, ha már van UE5, akkor tegyük már ide, nem? Select Unreal Sensei 2. Jó. Kicsit gyorsabban csinálja meg a shaderöket ez a proci, mint az előző. Oké, let's play. Oda néz, figyelj. Későn nyomtam meg a space-t. Oda néz. Fuck. Jó, oké. Mielőtt még nagyon belemennék itt a szaladgálásba. And I'm gonna uncheck starter content since we don't need that. And Jó, I mindegy, think nekünk benn all van. the defaults right now are completely fine. So let's create this project. Oké. So this is what you should see when you create your project. Keep in mind that we did edit our user interface just a bit. I added in the world settings. So you can get the world settings all the way up here within Windows world settings. And I collapsed all my panels to the right here by right clicking and clicking on collapse. It says project files out of date. Would you like to update it now? Let's just update it. And if I press Control B to bring up my content drawer, let's organize my project just a bit. Since by default this created 4 different folders and I just want to use one folder right now. So what I'm going to do is I'm going to grab my meshes from here and let's move them into third person VP. Just like that. Let's grab the mannequin and let's select both of these, hold down shift, and let's also move them into third person VP. And geometry, let's grab these meshes and move them into third person VP just like that. So now you notice that these folders are still here. Whenever I move a lot of content within a Unreal Engine, you want to right click on the content folder and then click on fix up redirectors in folder. Just like that. So now that we fix up our redirectors, I'm going to go select these. Az miért kell? Most elvesztem egy kicsit. Grab my meshes from here and let's move them into third person VP. Just like that. Let's grab the mannequin and let's select both of these, hold down shift, and let's also move them into third person VP. And geometry, let's grab these meshes and move them. Jó, hogy most bevitt oda mindent? De Project files out of date. Would you like to update it now? Let's just update it. Feature, nagyon szépen köszönöm a manát. Content drawer. Let's organize my project just a bit. Since by default this created 4 different folders and I just want to use one folder right now. So what I'm going to do is I'm going to grab my meshes from here and let's move them. Ja, hogy akkor egy mappát akar csak. Jó legyen.
Bár a faszomat, én most nem akarok ezzel foglalkozni. Jó ez így nekünk, nem gyerekek? Jók így a mappák. Them into third person VP. Reminder, link in the description below. So let's open it. And along with this, okay. were included within the downloadable content you should have already downloaded if you've been following along with this tutorial. Pilcsi, neked is nagyon szépen köszönöm a manát. The intro to Unreal project. And if you haven't downloaded yet, reminder, link in the description below. So let's... Jó, ezt megnyitom. Hol vagyunk? Downloads. Itt. Intro. Megnyit. Jó. Oké. Órákig el tudnék így lenni. Csak repkednék. Nagyon abba hagytam. Oké. Ide. Jó. Let's open this up and the downloaded project. You want to right click on the folder that's called Creek Assets, just like this. Igen. And then you want to come up to migrate. Migrate, yep. Jó. Mi? Hol van ez? Right. And it'll just select. De nálunk nincs Creek Assets. Ja, itt nincs ilyen. Ez biztos, hogy ebben van benne. Hát ebben nincs Creek. Gyerek, akkor most mit csináljunk? Már nézzük meg a többiben. Hát, ha elrakta valahol máshova. Hihi, lefeküdt a proci egy kicsit. Szia Micsú! Üdvözlök mindenkit, aki most csatlakozott be, sziasztok! Na, ide bekattintunk. Nem, itt sincs Creek. Jó, na már akkor, mondjuk most akkor már megvárom, hogy jó, az megvan. Akkor beginner. Nem, ez meg csak ennyi. Hát ez a gyerek, ez kihagyta a Creek Asset, pedig az ő linkje alapján szedtük le a múltkor. Még Atesz küldte az e-mailből ugye all the different assets we need to bring into our new project and press OK. And then we're going to navigate to the content folder of this project. So just as a reminder, we can right click right there on the content folder and then go to show in explore. Control C, so copy the location of my content folder. And now when I'm migrating my assets, all I have to do is come up here and Control V to paste in the location of my content folder, press enter, and now click on select folder. So that'll just copy all the assets from our downloaded project into our actual project, and we can see that they're right here and they're ready to go. So keep in mind, in order to follow along with this tutorial, you need to download some assets.
And the specific assets we're going to download is this one right here. So we're going to download the Quixel Megascans Medieval Game Environment. So you want to come into your launcher. Na de várjál, most hogyha ez nincs hogyan? Mert ebben nincs creek. Hát ez jött le, ez. Ja. Üres, developer. Mark, download a project, come up, then go to project and press OK, and it'll just Nem, select. itt mi van? Water creek, layer blend, desired draw distance. Ja, ilyenek, gyereket, ez jól letöltöttük az embertől, mi ezt mi? Bakker. Akkor most mit csináljunk, kérem? Ugyanaz a link lesz mi. Hello everyone. Hello everyone. Alright, the newsletter. This video has been updated. Az oké. Download assets, igen. Srácok, valaki bedobná ide az e-mail címét megint, és elküldeni nekem azt a linket, amit e-mailben küldenek, mert virtuális gépben nincs hozzáférésem egy e-mailhez se. Köszönöm szépen. Addig kiugrok WC-re.
Szia Bushman, hello hello. Na, nem küldte még el senki a izét? Elküldi nekem valaki a linket, please. Szia Niki. Szia Magor Indián, hello hello. Senki? Gyerekek, küldje már el valaki a linket. Srácok, valaki lenne olyan kedves erre a linkre beírni az e-mail címét, és az e-mailben kapott linket elküldeni nekem? Léci, léci. Köszönöm szépen a manát. Ja, mert ebbe ilyen nincsen. Bezárhatjuk. Akkor ez lesz az új level. De mi vagy? Ja, post-process volume, jó. Zsú. Zsú. Beállok ezzel, akkor mi történik? Bushman, nagyon szépen köszönöm. Jó. Itt van, igen, belépek. Aha, na várj, ebben itt lesz szerintem. Ott van, jó. Oké, zsír. Tudjuk folytatni a tutoriát. Az volt az, igen. Jaj, persze, elfelejtettem, hogy itt csak a kiváltságosok. De Twisty, neked is kellett volna tudnod linket küldeni, mert arany a neved. A zöld badge-esek, meg az arany nevűek. Oké, jó, itt van, Creek Assets, jó. Fú, oké, életmentő, köszönöm szépen, srácok. Jó, és akkor UI5, Sensei 2, Content, Paste. Oké, szuper. Ide visszajövünk. És már itt is van Creek Assets. Alright. Pedig neked is kellett volna tudnod linket küldeni. Na mindegy, lényeg, hogy megvan, gyerekek. Lényeg, hogy megvan. Jó. Okidoki. Akkor. Akkor Creek Assets megvan. Ja, és akkor le kell még tölteni. Mit kell letölteni? Ezt a medieval game valamit, ugye? All the different assets we need to bring. What we have to do is project the specific evil game environment. Medieval game environment, jó. A market plácséról. Hú, na most lesz izgalmas. Most állunk neki építeni. Let's go. Preparing the Epic Games launcher.
De én nem használnám. A DRAM. Nézd meg a DRAM kalkulátoros videómat Odyssey-n. Manuál kell belőni mindig. Oké, Marketplace. Oh. What the? FIFA 23 mindenféleképpen meg fogom vásárolni. Mi van? Na azért. Jó, és akkor mi kell? Medieval Castle. Hol van? Nem. Na várjál. Free. Game Environment, ez kell. Aha, és hogy töltöm le, hogyha már megvan? Hol a download button? Ja, create project, gondolom. És akkor browse, UE5. Ja, várj, ott volt. Ja, minden jó, leszedjük még egyszer. Oké, create. Directory must be empty. Jó, hát ez már megvolt, na mindegy. Oké. Jó. $15,6 giga? What? Komoly. Akkor ebbe aztán lesz minden. Parancsolj! Gyerek! Nagyon szívesen. Hát akkor ezt megvárjuk, kérem szépen. Addig, hogy ne ezt kelljen nézni. Lebegünk valahol. Botswana. Jó, fölül úgyis látjuk a progress-t. Na most nekiállunk alkotni, kérem. Ez komoly lesz. Főleg arra leszek kíváncsi, hogy hogyan kell megcsinálni a textúrát, hogyha
nagyon meredeken emelkedik egy szikla, akkor ott más legyen a textúra, mint a laposabb részeken. Na. Jó, elpakoltam mindent. Mi az aréna? Ez miért jön be ma mindig ez az aréna? Mi ez? Azt a... Szia pacuka, hello, hello. Jó. 44%. Ha elég szírt küldesz, akkor előrébb jut a csatorna a ranglistán. De milyen ranglistán? A Trovo 500-as ranglistán? Nem tudom, hogy Trovo 500-at sem. Érdekes, nem láttam még, ez lehet valami új dolog, nem tudom.
Itt állnak mind a ketten a víz közepén. Megálltak chillelni. 62%, let's go. Nem gondoltam volna, ez ilyen sokáig tart. Tehát 20 megával szedi csak. A 120-ból. RP-je, LPC. Slowly reaching out, but I can't hear you call. I feel your body come to me. I need to be with you like I'm supposed to be. 'Cause you told me with the lies you couldn't. Az igen, ezt a port ők kavarták. Lol. Came to find me. Swear you came to soak in your revenge. And you told me with the lies you could not keep. Swear you came to find me. Tell me you're mine. That you wanna be lifted up. That you wanna be lifted up tonight. Oh, tell me you're mine. That you wanna be lifted up. That you wanna be lifted up tonight. Oh, tell me Azt a kurva mennyien vannak, te jó ég. Tenyerezzünk egyet, ez egy nagyon jó ötlet. Előbb is mondhattad volna. Várjál, gyors leszedem az alarmot. Jó, azt mondja, hogy alarm. Várjál, hogy van timer? Aha. Jó, találtam egyet.
Jó, azt mondja, hogy... Jó, alarm. Add alarm. Igen, mi van most 7-0? Jó, 7-0-9. Úgy, oké. Okay. Save. Jó. Tenyér indul. 3, 2, 1. Let's go. Don't you know how much you mean to me? You lead my soul to somewhere I can breathe. Lift me high above conformity. With you, my heart is finally at ease. Oh, I
Jaj, de üvölcs ennyire. Atya gatya. Jó, hát ez kicsit furcsa volt a pum-pum Linuxba. Oké, lejött a project. Let's go. Akkor. So you want to come into your launcher marketplace and type. Igen. All we have to do is find out where that project is. So let us launch Unreal Engine 5. Right here within the Unreal project browser, it should be there. So we're going to type in medieval. It says 4.26. You can, and then we manually navigate to the location of the project you downloaded. Igen. We can right click on the X from double click project. When you're wondering what all these red blocks are, so from go into our game view of what are different assets that makes to be the medieval village _p. So I'm gonna right click and then we're going to asset actions and migrate. So this may take a while because Unreal Engine is right now going through and finding all the different assets. Hú, akkor most már kenyítsuk. Az komoly lesz. Megint le fog térdelni a proci. Ja, 6000. Oké. Ja, majdnem 100-on megy a proci. Tudjátok, mit amíg csinálja, lenyomok 50 googolást. És olyan rég googoltam stream közben, nem? Gyerekek. Egy laza 50-eset. 5-essel.
Még 1005. Nem tudom, 50 googleást, meg 50 jumping jackson. Nyomok még pár fekvőt. Na. Ezt jó darabig számolta volna a régi procival. Még a zene is megakad. Lehet még a stream is laggol. Mert ugye a proci számolja a streamet is. Jó, addig content, jó. Ez a hely kell majd nekünk ahhoz, hogy átmásoljuk a dolgokat, és akkor Medieval Village, alsó vonal P. Az kell nekünk, Medieval Village, alsó vonal P, és akkor innen kell összeszedni a dolgokat. Mi a tökömet tölt még? Csuma 100%. Fú. De még ez nem kis projekt. Azért 16 giga volt a projekt, ugye? Na jó, faszom, akkor lenyomok még 50 googleást. Fuck it.
Jó, megálltunk. 95-ön. Ó, várjál. Esik lejjebb. A kihasználtság. Még mindig 95%. Üdvözlök mindenkit, aki most csatlakozott be, sziasztok! Jöhetne az új verziós AMD encoder, és akkor nem kéne prociról streameljek. Oh? Anyám. Most a háztetőket számolja. Azt a... Wow, gyerekek, hát ja, komoly. Egy komoly félórás hadművelet volt letölteni, meg elindítani. Kemény. Van még itt valaki egyáltalán? Azt a mindenit. Hát ez mennyi idő lett volna az 5600 XL, te jó ég. Arena bot. Hát elméletileg kiválaszt egy másik magyar streamert, és hogyha itt több elixír vagy sub érkezik, mint ott, akkor mi nyerünk. De hogy a nyeremény az mit jelent, azt nem tudom. Na, elindultunk, let's go! Na gyerekek, hát díjazom a türelmetek, Várja, most még 6000 shadert kéne, jó, de azt nem várjuk meg. Azt mondja, maps, és akkor a Medieval Village P, Migrate, ugye? Jóra megyek rá. Abstractions Migrate, így van, oké. Így, jobb klik. Set actions, migrate. Great. So this may take a while because Unreal Engine is right now going through and finding all the different assets. De nekem más ablak ugrott föl. Save selected. Ja, most, aha, oké.
Nem módosítottam semmit, mit mentett? Kurva jó ez a mix, gyerekek, elejétől a végéig. Gathering dependencies. Affix, nagyon szépen köszönöm a manát. Na, jó. Oké. És hogy hova kérem, azt pedig ide kérem. Ctrl-C, Ctrl-V, Enter, Select Folder. Some selected assets don't have a corresponding content route in the destination. Aha, nála mit ír ki erre? Back all those assets, which map. A lot. I'm gonna press OK and do exactly what I did beforehand. Let us navigate to where our new project is and simply copy everything. So now it's gonna be copying the files. This may take a bit. És nála ilyet nem írt ki. Fasza. Ja, de persze, vigyed akkor azzal együtt, jó? Oké. Pacuk a Roli, nektek is nagyon szépen köszönöm a manát. Jó, és akkor ezek most átmentek már? Hol látom a csíkot? Nem, most meg van fagyva az ablak. Az a shader számolás, ez komoly feladat. Jó, dolgozik. Most kérek szépen, 54 fokos a proci. De már lassan a szoba is. Ja, még nem jött át ide a content. Most tanulunk. Tanuljuk a programot, aztán majd, hogy ez hova mutat, az majd kiderül, gyerekek. Lehet, hogy összedugjuk a fejünket, ötletelünk, aztán csinálunk valami kis egyszerű játékot. Húsimádon, nagyon szépen köszönöm a follow-t. Jó van, gyerek, robogunk a 400 izélni. Holnap már szerintem úgy lesz stream egyébként, hogy a régi Twitch csatornára is, meg ide is egyszerre megy ki. Csak ma nem volt idő. Most gyerekek, ez most máshol. Nem, ez nem. Jó, de tölt még 1000-rel. Tölt még 1000-rel, kérem. Elkapunk egymást. Lol. Na, tegyék meg tétjeiket, vajon meddig kell még várni, hogy elinduljon a másolási folyamat? Élőben fagyott ki a program a magyar streamernél. Tudósítónk a helyszínről jelentkezik. Szervusz tudósító, mi a helyzet a helyszínen? Wow!
50 giga RAM tele! Azt a kurva! Wow! Hát, pici, hát mondjuk sokkal többet nem tudok adni a VM-nek, tehát úgy gondoltam 60 giga az elég, bazd meg. Wow, gyerekek! A nem piskóta. A valószínűtlen motor. Valótlan motor. Wow! Júj! Wow! Így gyerek, nagyon megy fölfelé. Jó, bezárom az Epic Games Store. Bezárom a Steam-et. Bezárnám az OBS-t is. Meg se kottyan neki, ugyanúgy megyünk fölfelé. Bazd meg el fog fogyni a ramom, gyerekek. Hát ez baj. Ez baj. Mikor indul el a másolás? Az itt a kérdés. God damn it. Ez baj. Ja, és mi mindig be vagyunk fagyva, kérem szépen. Zárjam be addig a másik projekten. Jó, nézzük meg, bezárom ezt. Persze, mensd el. Nyertünk valamennyit? 1 gigát. Aha. Hát ez komoly, kérem szépen. Ez komoly. Surprised Angel, nagyon szépen köszönöm a follow-t, örülök, hogy benéztél. A RAM fogyasztó streamre. Gyerekek. Hát figyelj, hogyha eltűnik a stream, akkor pontosan tudjátok majd, hogy miért. Várj, képet váltani még tudok? Hát nem nagyon. Fú. 57, 2. Fú. Ja, mondjuk OBS-ben nincsen droppolt frame egyelőre. Kicsit magasabb a frame time, de azon kívül igazából mást nem nagyon látok. Visszaesni 50. Jó. Jó, úgy néz ki, nem fog elfogyni az összes RAM. Uram, atyám, gyerekek. Hát, ja, hát, na, kérem szépen. Fizettem a teljes gépért, az egész gépet akarom használni. Ez most egy ilyen pillanat. Mit tegyek a teámba addig is, amíg várunk? Milyen olajat tegyek a teába? Borsmenta. Mit gondolunk egy borsmentáról? Vagy egy citromot? Tegyek bele egy citromot. Egy levendulás tea? Az olyan milyen lenne? Forralok még egy vizet egy másik teához. Pillanat.
Mozog a cépőtök, úgyhogy megy a stream. A kemény. Jó, én nagyon csodálok. 0 droppolt. Ja nem, várj, bocsánat, van 6 droppolt frame-ünk rendering lang miatt. Rendering lang miatt ott a 6 droppolt frame. LOL, 59-1! 58-7. Oh-oh. 99% tele. Jaj. Lehet, hogy azután kellett volna csak rányomnom a migrálásra, miután kiszámolta a shadereket. Hát csodálkozom, hogy nem halt meg a stream. Egyébként. Én még a 2,5 millisekundum helyett most a 4 millisekundum körül jár a frame time, az, hogy mennyi idő kell ahhoz, hogy egy képkockát kiszámoljon a nézőknek, ugye nektek. Venti hallasz? Nem, a vízforraló. Mondtam, vizet forralok a teához. Az én gépemben nincs sok venti, hatalmas radiátor van benne. Nem tegnap volt 99% memória használaton a gép, megmondom őszintén. ...59-7, már 100%-ot ér. Szia Abstract, hello. Na gyerekek, hát nem fogjuk tudni folytatni a tutoriált. Ki tudja, hogy ez mikor lesz kész. 59-8. Semmi nincs már, amit bezárhatnék egyébként. Ja de, a Microsoft Store. 58-8-ra leestünk, jó. Ez a szám, ami most megy. Hát ez a mix, és most vagyunk 28. percnél. CD-t írni? Wow. Hát ezt is jó rég hallottam utoljára. Na és mi lesz azon a CD-n? Hopp, jó. Leestünk 96-ra. Hoppá, visszamentünk 97-re, mire kimondtam. Hát nincs ennyi shader a világon, ne vicceljünk már. Proci 57 fokos. Kezdi felfűteni a hűtővizet. Nagyon szívesen, Roli. De most... Bazdmeg zárjam be és kezdjük. Már még nem tudom, hogyha...
Mert nem szokott így megállni az Unreal. Attól, hogy nagy projektet töltesz be. Itt szerintem a modelleknek a migrációjával bekavartunk egy kicsit. Mi lenne, hogyha megpróbálnám előről? Próbáljunk bezárni. Menteni fogja -e szerinted az eddigi megcsinált shaderöket? Mit gondolta? Compile worker, az mondjuk van belőle egy pár. Ja, mert minden magra kioszt egyet, mi? Valószínű, igen. Not responding. Fuck it. Fuck it. Nézzük meg, mi történik, hogyha most elindítom újra. Medieval game. Ramunk az leesett? Azt az! Itt szánkózni is félelmetes lenne, kérem szépen. Hogy állunk? Jó, a shadereken átszaladtunk itt, az már egy jó jel. Az már egy jó jel. Hopp, már most 76%-on zakatol a recesszor. Hát először írt ki CD-re, aztán azt a CD-t másold át kazettára. Pacuka, mit szólsz ehhez? Jó, most tölti be a pályát. Na most 13 gigánál vagyunk. Az meg kell vennem még ramot. Azt a minden gyerek, ez a izé. Ez a map, ez komoly. Ez a map, ez komoly. Szépen stabilan megyünk fölfelé, RAM-fogyasztásra megint. Ó, oké. Jó, nyílik a map. Mennyi shader van? Building Navigation 4008. Jó, akkor az előbb azért csinálta, csak kicsit megakadtunk. Jó, most viszont megáll 27-28 gigaram. Tízesével csinálja. Aha, ramunk az fogy így is. Na ja, mondjuk itt van minden ezen. Van minden ezen a pályán.
Így még a streamet is számolja a proci, így azért elég komoly a munka. De mondjuk az, hogy valós időben itt közben is körbe tudsz menni, azért mondjuk az milyen kemény. Mozgó növények, mozgó fák. Komoly, kérem szépen, komoly. Szevan Orbosz. Hát az meg leakad a gép. Leakad a gép. Bár jó, a memóriánk fele az még szabad. Meg most nem fagyott be. Maga az Unreal. Viszont a shaderek száma nem nagyon megy lejjebb. 4-5-4-7. %nál vagyunk, kérem szépen. 33 giga. Atya gatya. Próbáljuk meg még egyszer. Hát ha nem fagyunk be. Migrate. Don't save. Gathering dependencies. Jó, ez hogy néz ki RAM-ban? Jó, ez annyira nem nyomja meg a dolgot. Ez annyira nem nyom. Oké. Hát gyerekek, bazd meg, szar a gépem. Intelt kellett volna vegyek. Oh no! Jó. Megy föl a szám, 4361. Hát ez előbb az... Ott a... Jó. Oké. Jó, ide jövünk UE5, Unreal Sensei, Content, ide. Select Folder. Yes. És befagyunk. Ettől fagy be. Fuck, dude. Pedig azt hittem attól fagyott be, hogy volt még egy Unreal Engine nyitva a háttérben, de akkor ezek szerint nem. Nem, miközben a shadereket számolja, hát... Az mi lenne, hogyha én az egész content mappát átraknám a picsába, és akkor az simán csak innen átmásolom. És akkor nem kell megvárni a... Nem kell megvárni a izét. A shadereknek a számolását. És akkor úgyis ott lesz minden. Jó, csináljuk azt. Csináljuk azt. Szerintem. Így. És akkor... Content. Tizenhat gigabyte. Ja, és akkor nem várjuk meg. Mert hát ez az örökké valóságig eltart. Ezt most bezárjuk. Memória curve.
szánkópálya. Mennyi hely van még a izé? Uff! Aha, jó. Norbosz, nagyon szépen köszönöm a manát. Jó, ez így több helyet foglal igazából, de nem baj, egyszerűbb. Egyszerűbb, mert nem kell shadereket compile-olni. Milyen jó hangzik ez a szó magyarul, nem? Nagyba ment a compile-olás. So here I am back in our original project, and as we can see, we get a bunch of new folders that we copied over from the medieval asset pack. Now, before we open up the medieval level, it's very important that we come up to settings, project settings, and we need to enable some things. So the first thing we need to enable is virtual textures. So make Jó. Szia Imre, hello, hello. Jó, és akkor project settings. Jó, ez megvan. Make sure enable virtual texture support is turned on, since some of the assets for the medieval pack are using virtual textures. Don't worry what virtual textures are, I do have a video that goes over it. So that video should be in the top right hand corner right now if you want to dive deeper into what virtual textures are. And then what I'm going to do is that we're going to go to fog, and we're going to turn on support sky atmosphere affecting height fog. Jó. So if we don't do this, then our fog will look really weird, especially when the sun is at nighttime, especially at angles, since our fog will be emissive. If I turn this on, our fog will no longer be emissive, which is exactly what I want. And now I'm just going to go ahead and let's restart now. So now that we restart our project, if I press Control and Space, we should be able to come to Maps, and then we're going to go ahead and open up our medieval village _P right there. Oh ne! Bazd meg, csak meg So kell this is what you nyitni. should see when you open up. Csak meg kell nyitni, úgyhogy végig kell várnunk a compilingot. Hát jó. Legyen így. Így akiszok. Jó, hát akkor kérem szépen. Menni fog a compile-olás. Most is 6000 shadert compile-ol. Az állítások miatt. Jó. Itt lassan megvannak a fájlok, akkor az már oké. Na, akkor viszont itt szabadítsunk fel egy kis helyet. Meshes. Igen, Megascan Library. Aha, bazd meg azért. Ez mennyi? 740, ezt letörlöm, mert ez nem Nanite-ba szedtük le őket. Jó, az oké. És akkor a test az törölhető, a RP Real BG azzal már nem fogunk, bár mondjuk azt meg BG2, ott nem készült semmi. Akkor az Unóra sincs szükség, mert azt a telót már eladtam. És akkor ezt is töröljük. Jó, na mennyi helyünk van most? Jó, így azért már jobban néz ki. Oké, jó. Akkor ez compile-ol, 4000-nél vagyunk.
Gyerekek, ennyit kompájlolni. Na, az milyen volt a tegnapi stream, kérdezik majd tőle. Na, fasza volt, néztük, ahogy pörög a CPU, meg megy a RAM. Jó izgalmas lehetett, jaj, az van. Csaj. Jó, tudjátok mit, addig lenyomok még 50 googolást. You're the skeletons in my closet of a life I left behind. Ghostly memories I've forgotten. We run out sands of time. You're the skeletons in my closet. You're the bones I've hidden away. You're the skeletons in my closet. We run out sands of time when you were mine. You're the skeletons in my closet. You're the bones I've hidden away. You're the skeleton in my closet. We run out sands of time.